Jó van, ez így sokáig fog tartani. Indíts! Nem értem, hogy miért bújjuk bele a mikrofonba, lehet egy kicsit távolaként volna. Én megvárom. Van időm. Tarj, baszol! Ó, de jó. Hibáknak. Good luck and fair seas. General quarters. Hol be? Széljem már, mert Good luck, everyone. amúgy én egyedül nem szoktam olyan sokat beszélni, szóval beszélj már te is! Egyedül kinek beszélek, öcsém? Akkor beszélj. Nálam lakkol, mert én nem tudom miért. Mondjuk, hát... Őszintén fingom sincsen, én annyit tudok, hogy azért laggolok, mert háttérben két játék tölt. Meg közben telefonozok, meg közben nézlek téged, és ennyi. Elfoglalom magam. Este végig megbőjtük, hogy nem csinálsz az a tétjük. Mondjuk én mindig azt szoktam, hogy játszok, és nem megy videó, amit nézek is közben. Micsoda titkokat árulok el magamról. 3 centi a faszom. Volt be. Tesó, ez mi volt? Te TikTokozol, amiközben videót csinálsz. Komoly vagy? Te meg TikTokozol, miközben videót csinálsz, azt én hallottam. De... Na. Nyerd meg. Érdedő játékot amúgy. Én nem játszottam vele olyan sokat. Én csak streamet néztem róla most. Teszem, hogy én csak streamet néztem, azt nem is játszottam. De egyszer játszottam róla. Jó. Torpedoes, direct front. We're hull below the waterline. We're flooding quickly. Most ebből fog rám, hogy itt ordibálsz a senkivel. Ők jöjjön, hogy csomó hangot kiszúr mikor. És nem kapják azt, hogy a telefonomat verem. Miközben nem. Nem nézzük. Our team has taken the lead. Titanic. Itt benne az élesz. Amúgy te laggolsz, vagy csak nálam laggol? Akkor nálam laggol, miközben két játékot töltök egyszerre, szóval megvan az úgy szerintem.
Lehetséges. De már csak 40 giga kell is letölteni. Nagyon jó. Még egy kérdést. Torpedoes, direct front. Az nem olyan sok, csak pont elég, hogy holnapra befejeződjön. Our victory is in sight. Ő lassítos felvételben nyomja. Tényleg most kell neked egy jobb Discord értesítést küldeni, azt így videónak a sarkába bejön, hogy egy Our victory is in Discord sight. értesítésed itt így bejön, hogy egy az így az, hogy amit akartam mondani, minden nem kell az kínos pillanat. Remélem kivágom. Vagy Maxim. Jó, azt majd én vágok, mi? Megnyertem. Victory. Úgy itt van egy v1. Komoly lenne, hogy így ketten vagytok összesen, az így egymás ellen. Ugye ezt lehet csinálni, ha letörtöd? Lehet. Az mondjuk vagány lenne, az komoly, hogy így. Mondjuk nem fogom egy csomó letölteni, mert így is elég, hogy 2 töltött, rossz 3. Kaptam Ez 500 meg szenet, így. Geci. Az igaz, amíg kap. Jaj. Amúgy mi most mire várunk? Ja? Azt nem ilyen húztatok rakatni. Azt nézem. Gyors kör. Tudod, hogy mit nem láttam? Várj, ez most... Láttam rég. Hol volt? Kint. Ilyen normálisat. Amiből hóember lehet építeni. Tegnap esett? Ja, azt pont annyira mentünk vele, hogy reggelre már nem volt. A kertben volt egy fél órányi. Nem szeretek telefonálni, eszemedre utána telefonálni, tényleg. Rendszerűen utána telefonálni. Nem értem, hogy mit mond a másik, nem a telefonba beszél, szakadozik, nem szakadozik. Tesó! Mi van? Nekem nincs meg, elveszed. Jó, de megint TikTokon miközben indul a meccs. Olyan sokáig van. Jó. Milyen sokáig? Was fogunk lelkizni, haver? Merry Christmas, give your my heart. Merry Last Day. Azonosítsd át az autót. Az előző videóban egy szabszünet után visszatért. Jó, mi a helyzet? Megfordul a köznek egy kicsit. Nem, lassan felé tiszteltem. Ja, megy a meccs. Nem megy. Csak egy jó ideje. Enemy force sighted. Az még mindig megy a TikTok, öcsém. Szék, a gyereknek tyúkot elnevezte, a tyúkot pórászra kötötte, és azt mondja, az a neve, hogy Attila.
Jöjjünk. Szólj, mikor vannak előttem. Szólj, ha hegy van előttem. Magnak felültetésnek. Várj csak, hogy ennyi kell. És már 2 óra eltelepítem. Baszka, Chris Advice, videót csinálsz. Tényleg hallott, hogy ide van. Mi? Kinek? Baszka, Chris Advice, videót csinálsz. Veri a basz. Mi? Veri a Chris, azt felszön a videót. Melyik Chris? Chris Advice. Hallottad nem? Jó. Nem tudom. Fog térni a live. Gyere, bácsi, megcsinálom. Addig küldünk nektek Enemy cruiser foundered. valamit. Nem kell félni, kép lesz. De remélem kiírja oldalt, hogy még küldtem meg valamit. Mennyi voltam a játék, te szevasz! Aztán meg kilépsz. Csá. Ja, fasz, erről kaptam a geci!